Jó napot! Maga a közvéleménykutató? Olyan még eddig úgyse volt. Igen, turista vagyok Japánból. Kicsit beszélek magyarul, németül, meg retikül, igen. Nálatok turisták miért járnak egyenruhában? Láttam szürke egyenruhás emberek sokat fényképeznek, autókat. Majd autókra oda tesznek papír. Érdekes turisták, nagyon. Nem vagyok egyedül, velem van barátnőm Kazuko, csak most rábia lett a metrónak. Egyszerűen nem tud róla leszállni. Beleült egy rágógumiba. Budapest? Nagyon szép. Imádom Pollak Mihályt, jó ízlésű építész. Szépen odaépítette Nemzeti Múzeum mellé a fekete üvegház. Szépek budapesti házak is, csak furcsa, hogy mindegyikben ugyanazok laknak. Mindegyikre ki van írva, hogy hajrá Fradi, meg hülye köcsög. Ez a második lakó nagyon hasonlíthat rám, mert többször összekevertek vele. Tudja, nekem ez egzotikus, tudja, szép Budapest, fiatalok sokat dolgoznak, minden nap lefestik műemlékek festékszprével. Érdekes, hogy itt sok férfi kopasz, és volt kopasz fiatal, aki azt mondta nekem, ne hunyorog, te zsidó. Jót nevettem, ahogy fogócskáztunk. Budapesti panoráma gyönyörű, láttam, ahogy taxival mentem át Budáról Pestre. És közben láttam Székesfehérvár, Veszprém, Sopron. A taxis azt mondta, kerül egyet, mert úgy gyorsabb. Végén annyi pénzt kért, hogy azt hittem, megvettem az autóját. Minap lementem az alagútba, egyszer csak egy svájci részecske gyorsítóban találtam magamat. Kiderült, nem részecske gyorsító, hanem 4-es metró fúrópázsa. Mindegy, ez is áll, az is áll. Közlekedés igazi hungarikum, mint egy egri borospince, dugó-dugó hátán. Hűvös van nálatok, látom, beállt az ősz, meg a Hungária körút is. Nem baj, mert metróval járok, metróban jött jegyellenőr, én köszöntem neki, ő meg nem. Azt mondta, adjak jegyet vagy bérletet. Mondom, nincsen, na jó, csak blicceltem. Deák téren találkoztam Demszky Gábor szamfőpolgármester. Kérdeztem, te hova menni? Azt mondja, 4-es metró átadására Gellért szállóhoz. De hát még nincs is kész, mondom. Azt mondja, igen, de mire odaérek, addigra kész lesz. Na mondom, ha megérem, visszajövök megnézni. Szeretem nagyon magyar konyhát. Magyar kukorica is jó. Van pattogatott, meg van sok csöves. Persze, igen, voltam vendéglőben, ott is nagyon jó volt, amikor kértem a számlát, azt hittem megint a taxiban ülök. De aztán kiderült, hogy tévedés volt, és azt a számlát egy másik turistáknak adták, aki csak egy ásványvizet ivott. Én a tripláját fizettem. Tudom, Budapest gazdag gyógyvizekben, nagyon fájt a lábam, bementem a gyógyfürdőbe, és már az öltözőben meggyógyultam. Valaki a hátam mögött azt mondta, hogy te kis huncutca, muráj, ne kemény a senged. Rögtön olyan gyorsan futottam. Nem mindig lehet gyorsan haladni, ám most például 3 órája jövök 5 méteren. Volt sok kérdező biztos, meg hittérítő, meg bocsi-bocsi pár forintot nem tudsz adni. Meg főnök távcső nem érdekli, meg adtam pénzt Margarire, egy fiúnak, aki azt mondta, hogy hareráma. Meg volt rengeteg szórólaposztogató, nekem már sok szép szórólapom van. A felét fölragasztottam lámpaoszlopokra, meg házfalakra, mert láttam, hogy ti így véditek a épületeket. A másik feléből, abból szép vastag könyvet szerkeztek Magyarországról, és kiadom meg, fölteszem internet. Sayonara, nem adok pénzt, nem adok pénzt, nincsen, nem adok pénzt. Barnabás jelenetében két hölgy